egyre inkább felkapottabb, hogy jön a mesterséges intelligencia, és van, aki ebben rengeteg félelmet lát, vagy fél tőle, van, aki pedig lehetőséget. Én is nagyon sokat használom a mesterséges intelligenciát, tulajdonképpen önfejlesztésre. És a minap szemben találkoztam egy videóval, hogy mi lesz akkor, hogyha a mesterséges intelligencia, a ChatGPT, a Google Gemini, a Claude, a Perplexity, stb. Ez a rengeteg eszköz, és még minden más eljut egy olyan szintre, amikor már olyan tartalmakat hoz létre, ami számunkra, emberek számára megtévesztő lehet, vagy nem felismerhető, hogy az tulajdonképpen igaz-e vagy sem. Az a valóság-e vagy sem. És mi is történik akkor, amikor mi megtévesztésben vagyunk, és hogyan fogjuk tudni ezt kiszűrni. És abban a videóban volt arról szó, hogy biztos lesznek olyan fejlődő eszközök, amik majd felismerik azt, hogy az egy mesterséges intelligencia által készített videó vagy tartalom-e, de az a helyzet, hogy ez nem lesz elég gyors. Nem lehet majd megkülönböztetni a tartalmakat. És mi fog akkor történni? Mert hogy az emberek tehát az emberek alapvetően abba szeretnek hinni, amit igaznak vélnek. Hogyha az igaz, akkor hajlandó vagyok elhinni. Hogyha az a tanító éli azt, amit tanít, akkor hajlandó vagyok tőle tanulni. És most ez a határ, ez teljesen el fog mosódni. És egyetlen dolog fog számítani, bármilyen videót is nézel, bármilyen tartalommal is találkozol, de lehet ez a politika, és lehet bármi más is, bármilyen eszköz és módszer és felismerés nem fog számítani. És egyetlen dolgot kell meglátnod, amikor te találkozol egy tartalommal. Egyetlen egyet. Nem az számít, hogy az igaz-e. Az számít, hogy kivé vagy mivé válsz általa. Mi történik benned azáltal az információ által, azáltal a tartalom által. És én is, amikor belefutottam olyan videókba, ahol nem tudom, leesett a lépcső, meg valami katasztrófa volt, és aztán rájöttem, hogy ez egy AI által generált videó, és hát ez még az, amit meg lehet különböztetni, de határeset. Szóval, amikor ezekből egyre több lesz, és már nem tudod eldönteni, hogy te most mire is reagálsz, a valóságra reagálsz, ez a valóság, ez igaz, vagy nem, most téged becsapnak, ezek tulajdonképpen nem fognak már számítani. Egyetlen dolog fog számítani, hogy te kivé, mivé válsz ezáltal. És eszembe jut egy történet. Sok évvel ezelőtt én is tanultam a szientológiánál eléggé rövidet, egy tanulástechnikát, hogy hogyan kell jól tanulni. És maga a tudás jó volt, maga az eszköz jó volt. Számított az, hogy jobban tudjak tanulni, hogy hatékonyabban tudjak tudást megszerezni. És lehet, hogy olyan 18-20 éves lehettem. És amellett, hogy kaptam a tudást és értékesnek számított, észrevettem valamit, ami még ennél is sokkal fontosabb volt. Az, hogy megváltozott a viszonyom a szüleimmel. Megromlott a kapcsolatunk. És nyilván ez nem feltétlenül a szientológiától függ, de rám olyan hatással volt, hogy úgy éreztem, hogy pont a szüleim nem hagyják a fejlődésemet. Úgy éreztem, hogy ők nem látják azt, amivé válni akarok, és elkezdtem velük szembe helyezkedni. És nagyon hamar rá kellett jönnöm, hogy nem a tudás számít, nem az számít, hogy mire jövök rá, hogy lesz hatékonyabb a működésem, hanem az számít, hogy kivé vagy mivé válok általa. És ahogy részt vettem ezen a kurzuson, és húztak volna már be a következőbe, és a következőbe, és a ráépülő modulokra, és utána majd még jobb lesz nekem, közben éreztem azt, hogy az, akivé közben válok, azáltal az információ által, azáltal a tudás által, az nem akarok lenni. És akkor kiszálltam ebből a körből. Kiszálltam ebből a kerékből, ebből a folyamatból. Mert maga a tudás nem ért annyit,
mint amit ígért, mert amivé váltam volna által, az nem akartam lenni. És te is, amikor eszközt vagy módszert keresel, vagy csak tartalmat fogyasztasz az interneten, ha te tudod azt, hogy közben te mivé válsz, milyen érzelmi folyamataid vannak, amikor ezeket a tartalmakat látod, és az egyetlen dolog, ami számít, hogy azzal elégedett vagy-e, abból többet akarsz-e még, vagy sem. És ezért mindegy lesz, hogy milyen a tartalom, hogy az igaz-e vagy sem. Az számít, hogy te benned mi zajlik azáltal. A horoszkóp is alapvetően most mindegy, hogy igaz vagy nem, akár csak valami laza nőklapja horoszkóp. Az számít, hogy te tudsz-e ettől jobban működni az életedben, másképp gondolkozni, meglátni valamit, amit addig nem láttál meg, és utána attól jobb lesz-e az életed. Csak ez számít. És hát ugye ma már rengeteg a tartalom, rengeteg az e-mail, amit kap az ember, 100 meg 200 olvasatlan levelek, emberek már szűrik a tartalmat, és kezdenek el ráérezni arra, hogy oké, információból mindig van elég, de ki leszek én ebben? Mivé válok ezáltal? És ha ezt tudod, ezt figyeled, ez az elsődleges, akkor mindegy, hogy mivel találkozol. Tudod szűrni azt, hogy mi működik neked. És ha jobban belegondolunk, talán sosem számított, hogy amivel találkozunk, az igaz-e. Sosem boldogabbak azok az emberek, akik valamilyen nézőpontot nem tesznek a magukénak, ami jót tenne nekik, csak azért, mert nem tűnik hitelesnek. És fantasztikus, hogy ahogy a világ alakul, az emberiség fejlődik, jönnek a találmányok, úgy minden ebbe az irányba mutat. Mert az emberek arra gondoltak, hogy jó, amiket mondasz, de nincs gyereked, akkor hogy tudnál a gyerekneveléssel kapcsolatban tanácsot adni? Jó, igaz, amit mondasz, de szerintem nem igaz, mégsem igaz. De hogyha az embernek jót tesz, jobbá válik azáltal az információ által, akkor számít-e az, hogy az az információ hitelese? És lehet ebből kiindulni, hogy ezt feltételnek tegyük, és csak akkor alkalmazzunk egy tudást, hogyha az igaz. De valójában mindig mi tesszük igazzá azt a tudást. Azáltal, hogy alkalmazzuk, és azáltal, hogy hiszünk benne. Emlékszem arra, amikor tőzsdei kereskedést tanultam, és beletettem vagy 1 millió forintot azokba a képzésekbe, és az a tőzsdei mentor, aki tanított minket, akkor hát egy érdekes személyiség volt, de a lényeg az, hogy nagyon sokan nem lettek ebben sikeres kereskedők, köztük én sem. És valaki igen. Mi lehet a különbség? Igaz volt ez az információ azokról a kereskedési metódusokról, stb. Vagy sem? És hogy lehet, hogy valakinek sikerült azt elérni, és valakinek nem? Pedig mindenki ugyanazt az információt kapta meg. A különbség az, hogy máshogy használták fel, és másként alakította át őket. Minden információ csak egy információ. De ahogy felhasználod, ahogy benned megcsillan, ahogy beleteszed az energiát, azáltal válik az értéké, és azáltal alakít át téged is. És azok az emberek, akik mondjuk személyiségben olyan módon fejlődtek, és hittek abban, hogy az az adott módszer, amit tanítanak nekik, az működik, ők azáltal felemelkedtek. És akik mondjuk arra jöttek rá, hogy más az útjuk, vagy ez a módszer nem működik, ők más utakat választottak. Pedig az információ ugyanaz. Csak az számít, hogy bennük hogyan cseng le. Nem számít már, nem fog számítani, hogy mi az igaz. Mi a valóság, az a hír, az a poszt, az a média, az a tartalom, az a videó, igaz-e? Csak az fog számítani, hogy felismerd, hogy az neked működik, vagy sem. És ha ebben felismered magad,
és meglátod azt, hogy ebben ez jó neked vagy sem, akkor tulajdonképpen sebezhetetlenné válsz, és végtelenül fejlődőképessé. Ha pedig valaki azt mondja, hogy már pedig ő akkor is az igazat akarja látni, a színtiszta igazat, hát neki nehezebb dolga lesz.